Sziasztok mindenkinek! Idén úgy döntöttünk, hogy Siófokra megyünk nyaralni, ezt mutatom meg nektek ebben a videóban. Ha van kedvetek, akkor tartsatok velünk! Taxival mentünk fel Debrecenbe, ahol egy 4,5 órás vonatút áll előttünk. Szokásos, épp hogy elindult a vonat, már jöhet is egy kis reggeli. Ez a járat az Aranypart Express, egy közvetlen járat a Balaton partjára, nincs átszállás, tehát Debrecentől egészen Siófokig tudunk menni. Kicsit féltünk az úttól, és attól, hogy esetleg valami lesz a vonattal, vagy mondjuk nem lesz mosdó, ahogy a hírekben hallottuk, de hál' Istennek minden simán ment. Szabadidfürdő Siófok, Balaton-Sziblak felső, Balaton-Sziblak alsó, Zamádi felső, Zamádi, Szántód, Balatonföldvár, Balaton-Szemes, Balatonlelhe, Balatonboglár, Konyónélet és Konyódállomásokon áll meg. +2? Igen, +2. És még +2. Nagyon jó. És még +2. Hát ez nem igaz. Mondjál még betűt. Persze, olyan, mint a Balaton, csak kisebb. Az egy hotel is. Aha, igen. Vonat nagyon kényelmes volt és klimatizált. Balaton. Fél egyes időpont helyett délután 1-re érkeztünk meg Siófokra, ami azt jelentette, hogy a vonatjegynek a felét vissza is utalták, így összesen 4-en 6000 forintból tudtuk megjárni ezt a Debrecen-Siófok útvonalat, ami igazán kecsegtető, hiszen maga a taxi Debrecenbe többe került, mint a leutazás négyünknek a Balatonra. Délután 3-tól lehet elfoglalni a szobát, úgyhogy előtte egyet ebédeltünk, méghozzá a Mustafa étterembe, ahol nagyon széles kínálattal találkozhattok és kedvező árakkal. Nem lúd, az hattyút. Lúd. Ebéd után még sétáltunk egy kicsit a parton, aztán elindultunk elfoglalni a szállásunkat. Kádas. Nagyon szép. Kaptunk poharat. Jó. Törölköző. És miután berendezkedtünk a szobába, elindultunk felfedezni a hotelt.
Miután mindent megnéztünk és átöltöztünk, a wellness-t használtuk, erről majd később láthattok felvételeket, mert itt nem vittem be a telefont, aztán végül a kinti medencénél voltunk még. Itt is található egy kis bárocska, ahol különböző ételeket és italokat lehet fogyasztani. A hotel elég labirintusszerű, úgyhogy az első nap nem volt egyszerű megidézni, hogy mi honnan nyílik, de indulunk vacsorázni, ami 3 turnusba zajlott, mi a 7-től 8-ig tartóba lettünk beosztva, mert azt választottuk. Hát ez az egyetlen felvétel lesz a vacsoráról, ugyanis nagyon-nagyon sokan voltak, és kb. Mindenki hétre ment, úgyhogy a többi napon már később fogunk lemenni. Rengetegféle étel közül lehetett választani, ami fix volt mindig az a salátapult, mindig voltak sütemények, gyümölcsök, 3 fajta, 3-4 fajta köret, főtt étel, húsmentes, húsos, úgyhogy tényleg kifogástalan volt a választék, ahogy láthatjátok, mindenki szedett magának, amit gondolt. Vacsora után a játszóházba visszamentünk, ahol a gyerekek például ezzel a játékkal is játszottak, ezek sajnos fizetősek, 1000 forintért tudsz venni 3 érmét, és ebbe pontosan nem tudom mennyi megy, de a lényeg az, hogy minden nap 1000 forintért vettünk érméket, amíg ott voltunk, hogy ezzel a játékkal tudjanak játszani. Első reggelink a második napon itt a hotelbe, 7-től 10-ig lehet menni reggelizni, mi általában 8-4-9 körül mentünk le, rengetegféle felvágott sajt, kencék, hideg saláták, pékáruk, teljes kiördésű rozs, édes szájúaknak lekvárok, különböző joghurtok, gyümölcsök, melegételek, tojás, sült kolbász, virsli, lecsó, rántotta, minden megtalálható, nagyon széles kínálattal, teák, kávék, gyümölcslevek, korlátlanul fogyasztva, saláták, zöldségek, úgyhogy tökéletes felhozatal. Reggeli után pedig felgyalogoltunk a Siófoki kikötőbe, és itt vettünk a hajóra jegyet, ami el fog minket vinni Tihanyba. A hajónak van egy fedett része lent is, illetve büfével és mosdóval is rendelkezik. Siófokról 55 perc alatt ért át Tihanyba. Magasban már most megpillanthatjátok a bencés apátság 2-s tornyát, 1055-ben épült, és az alapító levelében találhatóak a magyar nyelv elsőírásos emlékei. Nézd, hogy fürdik! Nézd már, Vivike! Fejjel lefele! Haját akarnak. Éhesek. Hát, biztos nem adok a drága csíszből. Gyalog mentünk fel a fenti részre, de lehet menni kis vonattal is, bár nem volt meleg, mert csak 23 fok volt ezen a nap, mégis itt fent nagyon melege volt mindenkinek, sokkal melegebbnek érződött, mint egyébként. Az ebédünket a Steak Pizzeria és étteremben fogjuk elfogyasztani, ahol kedves kiszolgálás volt, korrekt árak és finom ízek.
Jó éjszakon át! Jó étvágyat! Tihanyban a levendulából nem csak illóolajat készítenek, hanem szappant, süteményt, sőt még fagyit és limonádét is. A lefele vezető úton megcsodáltuk, hogy milyen csodálatos házak vannak itt. A kikötőben újra hajóra szállunk, és utunkat folytatjuk tovább a nem messze lévő Balatonfüredre. Bújtor István szobrát is itt találjuk Balatonfüreden, amit 2012-ben avattak fel. Tagóra sétányon járunk, ahol kávézók, cukrászdák és éttermek várják az ide látogatókat. Nem, kifli. De ez a kacsák Itt Füreden egy óránk volt eltölteni a szabadidőnket, aztán indult vissza a hajó Siófokra. Több tévén is követhettük, hogy hogyan mozog a hajó és merre jár. Kezdődött az új hajók szállítása a Dunán. Végszerelés után 2024 elején került a Bahart tulajdonába, üzemeltetésébe. 11 méter széles és 35 méter hosszú katamaránunk 350 utast vihet egy időben a partok között. Emellett további 35 kerékpár szállítására is alkalmas, ami lényegesen meghaladja a jelenlegi hajók kapacitását. Közép-Európában egyedülálló, a legmodernebb környezetvédelmi normáknak is megfelelő motorokkal van felszerelve. Modern formavilág és anyaghasználat jellemzi a felépítését. A Balaton katamarán egyedi, Balatonra tervezett prototípus hajó. Több funkciós belső térrel és óriási nyitott felső fedélzettel rendelkezik. Jó utat kívánunk! Vacsora előtt a szálláson még egy kicsit wellnesseztünk. Itt a wellness részlegben egyébként van jacuzzi, baby medence, van egy ilyen sodrófolyosós medence, különböző ilyen masszázsfotelek, úgyhogy nagyon-nagyon szépen meg van csinálva. Különböző szaunák, mi azokat nem próbáltuk, nekünk bőven elég volt ez a medencés kínálat. Itt egyébként azért is tudtam videózni, mert már vacsoraidő volt, és sokan mentek vacsizni, így szinte miénk volt az egész rész. Miután megfürödtünk, felmentünk vacsorázni, ezeket a részeket majd a miket ettemben fogom részletezni, hogy ki mit evett pontosan.
Elérkezett a szerdai, azaz a harmadik napunk itt Balatonon, mindenki megreggelizik, aztán útnak indulunk felfedezni Siófok belvárosát. Itt a főtéren található szobrokat Varga Imre készítette. Főtéren találjuk a siófoki víztornyot is, amely 1912-ben épült, és a város egyik legismertebb jelképe. A torony 45 méter magas és 1980 óta látogatható a turisták számára. Emellett nem messze található a pláza, ahol éppen csak benéztünk, és már jöttünk is ki. A belváros után elmentünk és megnéztük a Petőfi sétányt, az idő sajnos nem volt a legjobb, 21 fok volt, de így is nagyon tetszett nekünk. Ezután pedig felszálltunk a Bella Állatpark kisbuszára, ami kivitt minket az állatkertbe. Siófok egyébként a középkorban egy kis halászfalu volt, és a környező földműves közösségek vették körül. A jelentősebb fejlődés a 19. században kezdődött, amikor megépült a vasútvonal, ami összekötötte Budapestet a Balaton partjával. Ez tette lehetővé, hogy Siófok hamar a balatoni turizmus egyik központjává váljon. Az 1900-as évektől kezdve Siófok gyors ütemben fejlődött, szállodák, üdülők és strandok épültek, hogy kiszolgálják a növekvő számú látogatókat. A második világháború alatt Siófok stratégiai fontosságú pont volt, és a város sajnos több bombázás is elszenvedett. Az 1945 utáni időszakban a várost újraépítették, és fejlődése folytatódott, a turizmus pedig továbbra is a gazdaság motorja maradt. Ma Siófok Magyarország egyik legnépszerűbb nyári üdülőhelye, a Balaton fővárosa címet is viseli. A város kulturális és szabadidős programok gazdag kínálatával, strandjaival, kikötőjével és pezsgő éjszakai életével vonzza a látogatókat. Utunk itt véget ért, lassan megérkezünk a Bella Állatparkba, aminek az volt az előnye, hogy ezzel a kis buszocskával mentünk, hogy nem kellett kivárni a 2 kilométeres sort. A busz vissza is fog minket vinni egy adott időben, úgyhogy van 2 óra hosszánk, hogy itt eltöltsük az időnket. Viszont ami negatív, hogy egy darab női mosdó van, így legalább fél órát kellett sorba állni. Meg, persze. Gyönyörű két izé. Hallod? Szuper a csapat. Nézd, a másik, jó, neki megy, neki megy, tiszta ideg, azt mondja. Mikor a másik, hogy nehogy tudjon pihenni. Hallod, átmegy a kezén. Macska, látod, hogy átmegy a kezén? Jó, egyétek csak. Vivike, itt a picike. Nagyon puha. Milyen különleges fejű. Nagyon. Mi van most? Milyen bak? Ez a különleges. Említenék még egy negatív dolgot, az pedig az, hogy egy darab büfé található, amiben nagyon gyér a kínálat, csak hotdogot és chipset lehet kapni, úgyhogy mi az ebédet későbbre halasztottuk, és itt is hatalmas sor állt sorba. Az állatparkban szinte semmi árnyék nincs, úgyhogy érdemes hűvösebb napokra időzíteni ezt a programot. Jön, Saci!
Hú, de ideges. Aznap a Mekiben ebédeltünk, délután 3:30-re értünk vissza, majd a benti wellness használata után egy koktélt megittam kint, bár nem volt jó idő. Ma egy kicsit később is mentünk le vacsorázni, ahol ismét nagyon finomakat ettünk. Vacsora után lenéztünk a koktélbárba, ahol az este folyamán később élő zene is volt. Mai napot egy szokásos finom reggelivel kezdtük, és úgy döntöttünk, hogy egész nap fürödni fogunk. Délelőtt a wellnessben voltunk, majd utána elindultunk a Balaton partjára, ahol megebédeltünk a Lángos Lentben, isteni finom volt a lángos, és bevetettük magunkat a strandra. Hát elég szeles idő van. Ez volt az első alkalom, hogy tudtunk fürödni a Balatonba, hiszen itt már 27 fok volt, a többi napon ettől kevesebb volt, körbejártuk és megnéztük, hogy hol telepedjünk le. Belépő 7000 forint volt négyünknek. Ha gyerekkel jöztök ide, akkor az óriás kerék alatt tanyázatok le, hiszen itt van különálló medence és játszótér is a kicsiknek. Sziasztok mindenkinek, kedves nézőim! Innen a Balaton partjáról jelentkezek be. Ma csütörtök van, és azt jelenti, hogy ez az utolsó előtti napunk itt. Remélem hallottok, mert nagyon fúj a szél, és elég nagy hangzavar is van. És azt akartam igazából mondani, hogy eddig nem nagyon jelentkeztem be. Úgyhogy ez a vlog, ez ilyen lesz, ilyen katyvaszos vlog. Igazából csak vágóképeket fogtok látni. És az oka pedig nagyon egyszerű, hogy tényleg csak akkor nyúltam telefonhoz, amikor úgy gondoltam, és így majd utólag fogom felnarrálni. Nagyon-nagyon tetszik nekünk a Balaton. Ja, kérdezitek, hol vannak a többiek? Hát elmentek, itt van a plázson ez a McDonald's-os fagyizó. Lesznek egy fagyit, én addig őrzöm a cuccot. Gyűjtöttünk kagylókat, mindjárt megmutatom nektek. Itt vannak a kagylók. Viszünk haza egy kis balatoni vizet. A szállás az szuper volt, majd úgyis, hogy már láttátok a képeket. Az időjárás az első 3 napban nem volt a legjobb, holnaptól jön a meleg, holnap elhagyjuk a szállást, de nagyon-nagyon jól érezzük magunkat. Délelőtt voltunk a wellnessbe, azt igazából nem is vettem föl nektek, meg amúgy nagyon sok mindent nem vettem föl, például a tegnapi ebédet is, de hogy így minden nap volt program, úgyhogy ma strandolás, délelőtt wellness, ma itt a Balatonon, délután. Utána megnézzük a bazásort, megint veszünk szuveníreket, ajándékokat, és akkor este ismét wellness és a kinti medencét fogjuk használni. Úgyhogy hát szerintem eddig ez volt az eddigi legjobb nyaralás, ami volt mostanában. Úgyhogy jöjjön még egy pár vágókép, holnap pedig délután 3:30-kor megy a vonat, ami azt jelenti, hogy délelőtt 11-kor kicsekkolunk, ebédelünk valahol, sétálunk egy nagyot még itt a Balatonon, mert gyönyörű, és aztán irány haza, úgyhogy ja, ugye a szerdai nap vettem észre, hogy basszus, én még nem is jelentkeztem be így, mert mindig valahol voltunk, és hangzavar volt itt is, de most már csak bejelentkezek már a Balaton partjáról, ha itt vagyunk. Úgyhogy ennyi, remélem tetszett nektek ez a vlog, nem volt reklám egyik része sem, és jöjjenek még a további vágóképek, és kívánok mindenkinek szép nyaralást és jó nyarat, és jó pancizást, úgyhogy elbúcsúzom, mindjárt visszajönnek a többiek a fagyiba, és akkor találkozunk még egy pár perc erejéig ebben a videóban. Ezután pedig elindultunk a mólóhoz, és megnéztük, hogy ott milyen a kilátás. Válasz ki. Melyikkel leszel, ezzel vagy ezzel? Azt kell majd nyomni, jó? De jó. Ezt kell nyomnom? Hát én nem tudom, hogy Ezt kell. nyomtam. Az egész napos fürdőzés után este már nem volt kedvünk igazából menni sehova. 20 000 lépés ma is megvolt, helyette egy kicsit játszottunk ezzel a géppel, ami a szállodában található és ingyenes, rengeteg, több százféle játék van rajta.
A vacsora elfogyasztása után ismét lementünk ebbe a játékterembe, és ott voltunk este 10-ig, ahol biliárdoztunk, és különböző játékokat próbáltunk ki a gépen. Hát sziasztok mindenkinek! Ma van a hazautazásunk napja, péntek van, 11-kor kell kicsekkolni, úgyhogy nem sokára kicsekkolunk. Nagyon jó bereggeliztünk, összepakoltunk, és hát nagyon jól éreztük magunkat. Fél 4-kor megy a vonat, ami azt jelenti, hogy lesz még egy ilyen 3-4 óránk, inkább 4,5. A bőröndöt lerakjuk a recepció megőrzésre, elmegyünk bazározni, aztán meg beülünk valahova ebédelni, úgyhogy még bőven lesz a mai nap idő arra, hogy sétálgassunk. Úgyhogy hát nagyon jól éreztük magunkat, mindennel nagyon elégedettek vagyunk, a szállással, a kajával, az időjárás is jó volt, ma jön egyébként a nagy-nagy kánikula, de néztem a hotelnek a foglalóját, illetve írták a Facebookon, hogy már nyára csak egy-egy éjszakára lehet foglalni, mert teltházzal működik, amit nem is csodálok. Úgyhogy ennyi lett volna ez a kis vlog, lehet még lesz egy-két vágóklip a bazáról, mert veszünk szuvenírt, de hogy remélem tetszett nektek ez a videó. És hogyha tetszett, akkor dobjatok egy lájkot, és ha nem tettétek még, akkor iratkozzatok fel a csatornámra, és találkozunk egy következő videóban, ami valószínű a sulimenza lesz, ugyanis ahogy hazaérünk, befizettem a sulimenzára 2 hétre, úgyhogy ismételten ki leszek kímélve, így a nyárba még 2 hétre. Úgyhogy ennyi lettem volna mára, legyen szép napotok, sziasztok! Nézd csak, mennyi szép esernyő van ott, Vivike, láttad? Miután kicsekkoltunk a szállásról, leadtuk a csomagmegőrzőbe a bőröndöket, így nyugodtan tudtunk elmenni a bazárba és szuveníreket vásárolni, majd ezután beültünk a Ramirez étterembe ebédelni, ahol az árak egy kicsit magasabbak szerintem, mint a Mustafába, viszont az adagok elképesztően hatalmasak és nagyon bőségesek. Ebéd után még kimentünk a Balatonpartra, majd vissza a szállásra, ahol a bőröndöket felvettük, és mentünk a vonatállomásra, mert fél 4-kor indultunk haza Debrecenbe. Este 8 körül ért be a vonatunk, onnan pedig taxival hazajöttünk a mi kis falunkba. Nagyon jól éreztük magunkat a nyaraláson, rengeteg élménnyel gazdagodtunk, mindennel meg voltunk elégedve, tökéletes volt a szállás, a kaja, a vendéglátás, kedves emberekkel találkoztunk, és nagyon jól éreztük magunkat. Az időjárás lehetett volna egy picit melegebb, viszont így, hogy egy kicsit hűvös volt az első 3 nap, kirándulni is tök jó idő volt, itt pedig a szuvenírekkel búcsúzom, amit ajándékba hoztunk haza. Ha tetszett a videóm, pedig dobj egy lájkot, és ne felejts el feliratkozni, ha még nem tetted. Vége a videómnak, legyen szép napotok, sziasztok!